Na Ivetkém, csak hogy érezd a törődést, és lásd, mennyire fontos vagy nekem. Most hülyét csinálok magamból. Ezúton nagyon boldog születésnapot szeretnék kívánni. Tudom, hogy nem tudod onnan elfújni, majd én elfújom helyette, ha már leégett az egész lakás. Addig hagyom egy kicsit. Talán nem megy fel napi szarra. Ha igen, azon se lepődöm, már meg tudom tudod. Nem tudom egyébként, mit kamerázom magamat, mindegy. Azt lehet valószínűleg azért, mert nincs netem. Mit akartam mondani? Akkor kezdjük előről. Valószínűleg most már szarrá röhögted magad. Az a helyzet, hogy én ennek nagyon örülök, mert szerintem csak te veszed a poént, ami mondjuk engem nem érdekel, de miért látom így a kezemet? Szóval a lényeg az, hogy Dum-Dumon találkozunk, adjuk meg dum bele minden egyes hánytak a falába, aztán baszis. Szia!